fontos változás a bölcsőde életében, vagy talán a bölcsődébe járó gyermekek, illetve anyukák életében, hogy életkorban picit előrébb lehet hozni a kozármislenyi bölcsődébe való iratkozást. Valójában mit jelent ez? Idén ősszel több alkalommal felkerestek bennünket a szülők, és feltették azt a kérdést számunkra, hogy ha a gyermekük még nem töltötte be a második életévet, mi a teendő? Mikor hozhatják bölcsödébe, mert nagyon fontos lenne visszamenni dolgozni, munkába állni. Mi az igazgató asszonnyal leültünk, átbeszéltük ezt a kérdést, és arra a döntésre jutottunk, hogy működési engedélyt kell módosítanunk. Felvettük a kapcsolatot az önkormányzattal, a fenntartóval. A jegyzőasszonynak azt jeleztük levélbe. Ő a gyámügy felé megtette a szükséges intézkedéseket, és a bölcsödénkben a 2 éves kor helyett 20 hónapos kortól jöhetnek, tudjuk fogadni a gyerekeket a kozármislenyi bölcsödébe. A bölcsöde megnyitása óta ez a 2 éves korhatár volt életben? Igen. Amióta megnyílt a bölcsöde, 2 éves kortól szólt a működési engedélyünk, és most láttuk szükségességét annak, hogy változtassunk rajta. Hogyha körbenézünk a környékbeli települések, főként ugye Pécs bölcsődéjében, illetve végigvesszük azokat a dolgokat, amik szakmai szempontból lehet, általában milyen életkortól lehet bölcsődébe vinni a gyerekeket, illetve érzelmi szempontból mikortól javasolt? A pécsi bölcsödék azok kisebb kortól tudják fogadni a gyerekeket. Én úgy gondolom, hogy ez a 2 éves kor a mi bölcsödénkbe bevált, és így is teljes létszámmal voltunk, de mivel hogy szükségessé vált, hogy kisebb gyerekeket is felvegyünk, és a mi bölcsödénkben 3 bölcsödei csoport működik, és mindig tudjuk fogadni az új kisgyerekeket, mivel hogy oktatási központ vagyunk, a 3 évet betöltött gyerekek és óvodai élet gyerekeket az óvodai csoportokba évközben is át tudjuk szoktatni, ezért mindig tudjuk fogadni az új kisgyerekeket, és mindig van férőhely. Mi alapján született meg az a 20 hónapos korhatár? A szülők kérésére. A szülők kérésére több szülő bekopogtatott az ajtón, hogy mit tegyen. Mit tegyen, mert tudták, hogy 2 éves kortól van működési engedélyünk, és ez alapján született meg a döntés, hogy segítsük a szülőket visszamenni a munkába állásba, és mindent megtettük annak érdekében, hogy tudjuk fogadni a gyerekeket kisebb korba is. A bölcsődei gondozók részéről mit jelent az, hogy akár 4 hónappal fiatalabb gyermekekkel is kell foglalkozni? Semmi problémát nem okoz, szakképzett kisgyermeknevelőink vannak minden csoportban, én úgy gondolom, hogy a lányok tudják a dolgukat, semmi más vonzata nincsen, az étkezés is, a konyha is megfelel a 20 hónapos kortól felvett gyerekek számára, tehát semmi kritérium nincsen. Hát, hogyha én most megpróbálok visszaszámolni, lehet, hogy olyan 6-7 éve működik itt a bölcsőde Kozármislenyben, azóta a kezdeti 2 csoport helyett már 3 csoport működik. Mit lehet mondani, hogy vizsgázott az elmúlt időszakban ez az intézmény? Én úgy gondolom, hogy megfelelően vizsgázott, nagy igény van a bölcsődére, és tudjuk fogadni a gyerekeket. Hogyha végignézzük azokat a számokat, amit ugye a védőnői szolgálatnál láthatunk, hogy mennyi gyermek születik mostanában, mennyi gyermek született az elmúlt években, mennyi várandós anyuka van mostanában, milyen kihasználtsága lesz a következő években a bölcsődének? Továbbra is sok gyermek lesz Kozármislenyben? Én úgy gondolom, hogy igen, teljes létszámmal dolgozunk. Tehát 42 férőhelyesek vagyunk, és folyamatosan a 42 férőhelyet tartjuk, de amint elmondtam az előbb, úgy tudjuk fogadni az újonnan beiratott kis gyerekeket, hogy akik már óvodai érettek, azokat föl tudjuk szoktatni az év folyamán is, a tanév folyamán is, az óvodai csoportokba. Néhány gondolatot mondjuk azoknak a szülőknek, akik azzal kacérkodnak, hogy esetleg bölcsödébe adják a gyermekeiket. Milyen szakmai program alapján zajlanik itt a napok? Napi rendszerint dolgozunk. Reggel 6-tól 5-ig vagyunk nyitva, reggel 8 órakor reggelizünk, utána a délelőtt folyamán szabad játéktevékenység van, jó idő esetén udvari játék, 11:30-kor ebédelünk, délbe
kezdjük meg az alvást, 2:30-kor kelünk, utána szabad játéktevékenység, és 5 óráig kell elvinni a gyermekeket a bölcsödéből. Ez a korai közösségi élet, hogy fejleszti a gyermekeket? Én úgy gondolom, hogy tehát én nagyon támogatom a bölcsödét, hosszú évek óta azt tapasztalom, hogy nagyon sokat segít a bölcsöde a gyermekeknek a beszédfejlődésébe, a szobatisztaságba, az önállóságra nevelésben, és ha a szülőkkel együtt tudunk dolgozni, tehát a bölcsöde meg a szülő, akkor én úgy gondolom, hogy a gyermekeknek a beszédfejlődése, szobatisztasága, tehát ez egy közösség. Ez egy közösség, ami fejleszti a gyereket. Azok az anyukák, apukák, akik érdeklődnének akár a 20 hónapos, akár a 20 hónapos fölötti bölcsődébe járás iránt, kihez fordulhatnak, mik a teendők? Hozzám forduljanak. Én egész napot itt töltöm a bölcsödébe, reggel 8-tól 4 óráig itt vagyok, szívesen várok mindenkit, nyitottak vagyunk, nyitott a bölcsöde, bármikor be lehet jönni a nap folyamán, körbe lehet nézni, meg lehet nézni az egész napos tevékenységünket. Annak a feltétele viszont, hogy a gyermek bekerüljön a bölcsödébe, akkor a 20 hónapos életkor betöltése, az anyuka munkába állása, amiről egy munkáltatói igazolást kérünk, és egy státuszlap kitörtését, amit mindenkinek a körzeti gyermekorvosa tölt ki, illetve a védőnővel való papír lepecsételése, ami igazolja, hogy a gyermek egészséges közösségbe jöhet. Köszönjük szépen! Köszönöm!